Satyanarayana Bhagwan ki. So Swami Brahmanand ji said, Swami Brahmanand ji azt mondta, Aisi kari Gurudev daya. Like that my Gurudev was merciful to me. olyan kegyes volt hozzám a Gurudévám. He cut off or he broke the bandage of my attachment of ignorance. Elvágta a tudatlanságom ragaszkodásának a kötelékeit. That kind of attachment is the cause of all troubles. Ez a fajta ragaszkodás minden probléma oka. मोह का बंधन तोड़ दिया मेरे चंचल चित्त को मोड़ दिया. चंचल means restlessness. Csencsel a nyugtalanság, Like a fish in the water, very chanchal. mint a hal a vízben. If you try to catch, he's gone. Ha el akarod fogni, már is elment. Chitta, our vrittis, our inner waves of thinking, A vrittjeink, a belső gondolat hullámaink, our chitta a csittánk is very chanchal. nagyon nyugtalan. Here, there. Itt, ott, ide, oda ugrál. I will be happy there, I will be happy there, I want to be this. Boldog all leszek the itt, time. ott, ezt azt akarok. That is chanchal, Ez a csencsel. not steady, not at one place. Nem marad egy helyben. So मेरे चंचल चित्त को मोड़ दिया. He twisted my chanchal chitta in one direction. Wherever he go, but it's only there's one way to come. Egy irányba fordította a gondolataimat. Bhakti. That's bhakti. Ez a bhakti, That's knowledge. a tudás, That's moksha. a moksa. And that's our aim. És ez a célunk. So, all the holy scriptures, beautiful, great, divine words inside, beautiful visions. Minden szentirat, csodálatos, isteni, nagyszerű gondolatok vannak benne, But also full of fear, de tele van félelemmel, full of that such a words tele van olyan szavakkal is, which frightens us. ami megijeszt. And frightens us in such a way that we don't want to go out of this line. És úgy ijeszt meg, hogy ne akarjunk onnét kimozdulni. If you have to walk on one wall, 20 meters high, Ha egy 20 méter magas falon akarsz or the skyscraper, sétálni, now you have to walk. But the wall is 1 meter wide. a fal csak 1 méter széles, But still, we know I have to walk very careful. és tudod, hogy nagyon óvatosan kell menni. So this path of the human life Az emberi élet útja is in such a way put by spiritual injections. az emberi élet útján tele vannak spirituális injekciók. That's why humans remains on the line of the spirituality. És ezért marad az ember a spiritualitás fényében. Sin. What is the sin? Bűn. Mi a bűn? Suffering, Szenvedés, punishment. büntetés. All these are there Ez mind ott in van. every grantha, in every books. Minden könyvben. It's not for the animals. Ez nem az állatoknak van. If you tell your pig, Ha azt mondod a malacodnak, if you do this, you will have this punishment. ha ezt meg azt csinálsz, akkor megbüntetlek. I want to eat. Csak röfögni fog. So this is designed for the humans. Ezt az embereknek Animals tervezik. have to go through their karma, their destiny. Az állatoknak át kell menniük a karmájukon a Therefore, sorsukon. when we meet that Sadgurudev, Amikor találkozunk a Szatagurudévával, then he will tell you the sadhana. akkor elmondja neked a szádhanát. Not that Holy Guruji only was serving Mahaprabhuji, but then when all was finished, evening, and the time came, Guruji said, I was so tired, I want to sleep. And Amikor, Mahaprabhuji was sitting and said, now I tell you one technique. amikor Holy Guruji szolgálta He was so Mahaprabhut, happy. akkor mire minden He tried to wake up, annyira fáradt volt, but de his akkor body was so tired. Mahaprabhuji azt mondta, hogy most megtanítok And neked egy Mahaprabhuji told technikát, something. és annyira boldog volt, próbált felkelni. Yes,
Mahaprabhuji mondott valamit, és pedig Guruji csak mondta, hogy igen. 2 hours went, Eltelt 2 óra, and Mahaprabhu said, "It's clear?" és Mahaprabhuji megkérdezte, And Holy Guru világos? said, "Yes." És Holy Guruji azt mondta, igen. So sometimes understood. So we are all tired from this world, Hát értsd meg néha, hogy mindannyian fáradtak and vagyunk we are a sleeping világtól, in ignorance. és a tudatlanságban alszunk. And in the sleep of the moha, A móha álmában it is said azt mondják in this one bhajan. ebben a bhajanban. How is that? It's very nice. Nagyon szép. Oh brothers, wake up. Ó, testvéreim, ébredjetek! Guruji is saying to himself. Guruji ezt mondja magának. Every writer writes for oneself, Minden író saját magának but they are ír. kind enough, they write down. De vannak olyan kedvesek, Because hogy self leírják, situation can have others also. mert ugyanez a helyzet megtörténhet mással is. So, need avidya chayare, deep sleep Mély alvás, of ignorance. tudatlanság. This ignorance is a deep sleep, Ez a tudatlanság egy mély alvás, which the cause of this deep sleep will be janama janama dukpai. Every lives and lives and lives you will suffer. és ezért fogsz minden életedben szenvedni. Wake up from this sleep of ignorance. Ébredj fel a tudatlanság álmából. When we wake up out of the ignorance, Ha felkelünk, kijöttünk a tudatlanságból, then there is something more. akkor van itt valami több is. Moha, attachment. Ragaszkodás. My. Enyém, enyém, enyém. Yeah. My. Yeah. My money, my house, my parents, my love, my wife, my husband, my children, my kitab, my book, my jewelry, my. Az én pénzem, az én házam, az én férjem, feleségem, szüleim, gyerekem, az én könyvem, az én mindenem. This my, we made a nest Így csináltunk egy fészket, like a spider makes a nest, amiért a pók von egy a hálót. nice net. That is a trap for the other creatures. Egy pókháló, ami csapda más teremtmények. So tiny mosquito or some tiny creature flies is caught in that trap of the net of the spider. Hogyha egy kis szúnyog vagy más apró teremtmény arra repül, akkor beleesik a pók And the csapdájába. spider runs quickly to eat that. És a pók gyorsan odaszalad, hogy But megegye. sometimes what happens? De néha mi történik? That spider itself is caught in that net. A pók önmaga gabajodik bele a hálóba. Can't go out. Nem tud kimászni. Now hanging there Ott lóg, and dies there. és meghal. We see sometimes dead spider in that net which they created themselves. Látunk néha halott pókokat a saját hálójukban, amit So maguk that is a hoztak. moha. Ez a móha. And one day you will die again in this. És egy nap újra így Can't van, come further. nem tudsz tovább menni. Moha jal ki फांसी में. फांसी is like nose which hangs you up. Fászi a kötél, ami fölakaszt. That is a fasi. So moha attachment is that fasi. Doesn't matter, sooner or later you will be hanged there. A ragaszkodás ez a kötél, amire előbb-utóbb fölakasztanak. Kyun makdi jiv mar jaye? Why you die in that like a spider? Miért halsz meg ebben, mint egy pók? Wake up, wake up, wake up. Ébredj fel. So wake up, wake up. We have very nice song, Van egy nagyon szép morning, dal reggel, and in the school on the day of the independent early morning, the children were going through the village and singing nice song. a függetlenség napján az iskolai gyerekek körbe mennek a faluban, és ezt a dalt énekelik. Everyone liked to sing that song. Mindenki szereti ezt énekelni. So children try to wake up the people.
És a gyerekek ezzel ébresztik fel az early morning, embereket. 4 o'clock, 5 Oda o'clock. reggel, hajnal 4-kor. And it is said, Ut jag musafir bhor bhai, ab ren kaha tu sovat hai. Ut jag pir bhor bhai, ab ren kaha tu sovat. O traveler, Ó, utazó, we are all tourists. mindannyian turisták vagyunk. O traveler, wake up. Now is not a night to sleep. Ó, utazó, kelj fel, most már nincs It's éjszaka, already hogy dawn there. már hajnalodik. जो सोवत है वो खोवत है. Those who will sleep, they will lose it. Akik alszanak, azok जो elvesztik. जागत है वो पावत है. Those who are awakened, they will buy. They will get. Akik fölkelnek, azok megkapják. So the whole night was in the life of different creatures. Az egész éjszaka a különböző teremtmények. Human life is the dawn. We are already the sun rising. Az ember élet a hajnal, amikor And fölkel a still, nap. if you are sleeping in ignorance and caught by moha, És ha mégis a tudatlanság álmát alszod, és elkapott a móha, then you will lose everything. akkor mindent जो elvesztesz. जागत है वो पावत है. Those who are awakened, they will get. Akik ébren vannak, azok megkapják. जो सोवत है वो खोवत है. Those who are sleeping, they will miss it. Akik alszanak, elvesztik. So sadhana, that Gurudev gives in only few words. Then you have to find out yourself and work yourself. A szárdanát Gurudev csak néhány szóban adja át, és neked kell megtalálni és kidolgozni. Mahaprabhuji lived long, Mahaprabhuji hosszú életű but he volt, should excuse me. de elnézést. I think he didn't spoke so much as I speak. De úgy gondolom, hogy nem beszélt annyit, amennyit én He spoke beszélek. only few words, but people, they were so clever, they got it. Csak néhány szót mondott, de az emberek olyan okosak And voltak, some hogy of you are megértették. sitting 30 years with friend of me. És van, aki 30 éve itt ül And you velem, say, Gurudev, I have little doubt. és azt mondja, hogy Gurudev, egy kicsit kételkedem. So how much I'm explaining in last 40 years, how many million hours I have been talking. Mennyit magyarázok az elmúlt 40 évben, hány millió órát beszéltem. So wake up, wake.